Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mit nem csinál. Nézzük is, lássuk is, hogy mi van ezen az Excel, mit tudhatunk meg róla. Nos, hát nagyon foglalkoztatja a gondolatait egy találkozás, és nagyon fél attól a találkozástól, vagy fél egy másik személytől, aki esetleg meg tudja akadályozni ezt a találkozást, de olyan, mintha valamit rejtegetne is, vagy pedig ez a találkozás egy titkos találkozó, úgyhogy meg is nézzük azt, hogy itt most ez a tolvaj mit akar jelenteni. Lehet, hogy titkos találkozásról van szó, de az, amit ő hátra szeretne hagyni, azokat a nehezítő körülményeket, amit ő túlagyalt. Amitől ő úgy érzi, hogy ez a szívének kedves személy, aki lehetsz te is, de lehet valaki más, azzal neki problémái vannak, és hogy ő szeretné ezt így mind a problémákat, mind az egész agyalását hátrahagyni. Lehetséges, hogy olyan képzelgései vannak, hogy ez a személy az miért nem jó, és akkor emiatt saját magát betegíti meg, hogy mindenféle okot talál arra, hogy miért nem jó az, akit egyébként teljes szívéből szeret. Megnézzük még itt a féltékenységet, mitől fél ennyire. Félhet attól is, hogy esetleg annyira megbántotta ezt a személyt, ezt a szívének kedves személyt, hogy az nagyon-nagyon rosszul érzi magát, de akkor attól is félhet, hogy ez az érzés, ami ő benne van, az nagyon fájdalmas, nagyon rossz, és hogy ezt ő hogyan fogja elviselni. Itt ez mindkettőre utalhat, illetve úgy gondolom, hogy vannak itt, akik nézik ezt, hogy egyik és másik variáció is van a nézők között, akikre ez mind a kettő igaz. Megnézzük akkor, hogy mit gondol rólad, mert itt most az ő gondolatait néztük, hogy mit gondol veled kapcsolatosan, mi az, amit ő a nézővel kapcsolatosan, ez az ex gondol-e még rá egyáltalán ő, ez esetleg ez a szívének kedves személy, tehát hogy hogyan gondol ez az ex a nézőre? Ez itt a kérdés most. Ebből én elsőre azt olvasnám ki, hogy ő nagyon reménykedik abban, hogy nektek egy stabil, hosszú távú családi kapcsolatok lesz, vagy abban reménykedett, és aztán megtörtént egyfajta eltávolodás, és szeretné, hogyha ez az eltávolodás ez megszűnne, és tulajdonképpen valahogy vissza lehetne csinálni a múltat, és vissza lehetne térni ebbe a reményteli állapotba, amit ő ott mutat. Megnézzük ezt a tolvajt. Tulajdonképpen lehet, hogy itt
a testi vágyak tekintetében voltak nézeteltérések köztetek. Lehet, hogy emiatt voltak akár vitáitok is, de az is lehet, hogy emiatt vannak neki félelmei, hogy az nem, hogyha ti vissza lehetne csinálni, visszafordítani az időkerekét, hogy az nem változna semmit, és tulajdonképpen hiába vannak itt a remények, vagy voltak itt az a hosszú távú párkapcsolatra vonatkozó remények, mégsem tudna összejönni. Megnézzük még a katonatisztet. Lehetséges, hogy itt van valaki, akiről korábban más gondolt, akár rólad is lehet, hogy korábban ő gondolhatta azt is, hogy te egy bezárkózós típusú vagy, aki nagyon is magába fordulva él, és ugyanakkor pedig akár az is lehet, hogy közben ráébredt arra, hogy ez így nem teljesen igaz, és megjelentél te, mint a szívének kedves személy ismét, úgyhogy én azt gondolom, hogy amit az előbb ott láttunk, akkor azok a gondolatok, azok itt is igazak veled kapcsolatosan, és ez is lehet. Itt most azért álltam meg, mert közben az is jött, hogy ahol mondjuk van neki egy társa, mert hogy hármas kapcsolatról van szó, akkor lehet, hogy az ő közbe lépése nem direkt módon, hanem az ő viselkedésének hatására hazudott annak, és próbál téged, vagy veled kapcsolatosan hazudni, és ez lehetett az oka annak, hogy ti közöttetek mondjuk a kapcsolat megszűnt, és eltávolodtatok egymástól, mert hogy akkor az a személy az, aki miatt ő hátat fordított neked. Megnézzük azt, hogy milyen érzései vannak, bár itt nagyon-nagyon megmutatkozott, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Hát ma nagyon ki akar esni az összes lap a kezemből, ahogy így keverem. Nem szokott így csúszkálni, de ma másodszor csúszott meg a kezemből. Nem esett le, csak másodszor csúszott, úgyhogy ez ilyen... Nem is tudom, hogy miért akar ez az ex jelenteni. Megnézzük akkor, hogy a néző iránt érez-e még valamit ez az ex. Mit érez iránta? Mit érez iránta ez az ex? Nagyon értékesnek gondol téged, nagyon értékesnek érez tulajdonképpen, viszont itt ez a hamisság középen, ez annyira nem tetszik nekem, mert lehet, hogy az érzéseit is ezt az érték alapján határozza meg, és lehet, hogy pontosan emiatt esetleg más szemmel néz téged, mint legelején. Megnézzük még ezt a hamisságot, hogy mi ez itt. Itt attól, hogy értékesnek érez téged, vagy érzett mindenképpen, mégis valamiféle önáltatásba menekült, mert itt az érzések is megmutatkoznak, és az is, hogy ő maga az, aki akadályozza saját magát abban, hogy ezek az érzések úgy kifejeződésre jussanak. Ő az, aki nem engedi meg magának az érzéseket, azt a mély érzéseket,
hogy ő benne ilyen szenvedély legyen, ő nem engedi meg magának azt, hogy ez így alakuljon. Ugyanakkor pedig azt tudom erre mondani, hogy nagyon sok esetben lehetséges az is, látva például az asztrológiai születési képleteket, hogy bizony sokan azzal a feladattal születnek, hogy az érzéseiket képesek legyenek megmutatni, egyrészt felismerni azt, hogy ők bizony rejtegetik az érzéseiket, ők bizony nem tudnak megnyílni másoknak, és ugye miután felismerték, akkor pedig elkezdjenek ezzel dolgozni. Nagyon-nagyon sok, tehát nem lehet azt mondani, hogy ezt most ha itt mondjuk a vízöntőben van a napod, akkor ez ezt jelenti, jelentheti az is, de nagyon-nagyon sok minden utalhat erre, hogy ilyen feladattal születik valaki. És itt ez a lényeg. És ezért fontos az, hogy tudjuk, hogy milyen feladattal születünk, mert ha nem tudjuk, akkor eltébláboljuk az életünket, és például ő is hiába ex, mint ahogy az előbb is láttuk, hogy olyan gondolatai vannak, amelyek teljesen félrevezetik őt, miközben lehet, hogy csak annyi a probléma, hogy ő már egy előző inkarnációkból hozott ilyen bezárkózást, érzelmi bezárkózásra van, és valahányszor megcsapja a szerelemnek a szele, akkor elmenekül. Ez egy tipikus viselkedési forma, és akkor ilyenkor szokott az lenni, hogy mindenféle kifogást talál, hogy miért nem jó az a másik személy, és erre nem az a megoldás, hogy ő elfut, meg az sem megoldás, hogyha te, mint ex-társ, ex-valakije, vársz rá, mert nem fog megoldódni ettől, és nem is tudod neki megmagyarázni, neki kellene valamiféle olyan helyzetbe jutni, hogy ő ezzel szembe merjen nézni, az élete az fogja őt ilyen helyzetekbe sodorni újra és újra, de hogy aztán beleáll-e vagy sem, az mindenkinek a saját döntése. Én határozottan azt látom, határozottan ki is tudom jelenteni, hogy az életünk az úgy működik, hogy amikor megszületünk, rengeteg minden megvan előre, fix pontok meg vannak határozva, és azoknak, hogy melyik ponthoz érünk oda és mikor, az a mi döntésünktől függ. Tehát van szabad akaratunk az ügyben, hogy most éppen beleállunk-e egy feladatba vagy sem. Tehát az úgy tudom elmondani, hogy van két pont, A és B, és a kettő között az egyenes a legrövidebb, de mi mehetünk úgy is, hogy közben egy hatalmas nagy kitérőt teszünk, meg még onnan is teszünk egy kitérőt, meg onnan is teszünk egy kitérőt, és aztán majd sok-sok nehézség és fájdalom, bánat után egyszer csak elérkezünk oda a B pontba, ahol egyébként mehettünk volna egyenesen is, de mi nem azt választottuk. Hát én pont így voltam, és másoknál is látom, hogy bizony ez így működik, és ez így előre megvan, mondjuk így, hogy tervezve, hogy ezeknek a lehetősége is mind-mind bele van kalibrálva, például az asztrológiai képletbe, csak még emberi agyunk és emberi létünk ezt nem képes tudni mindent, van, amit már kezdünk sejteni. Megnézzük akkor, hogy ő még azon túl, hogy ilyen nagyon mélyen érez irántad, miért van itt nála, itt az özvegyasszony, miért van ez itt, mit tudhatunk meg erről? Az előbb is mondtam már ezt a variációt, és itt megint az jött ki az érzéseinél, hogy ő úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy neki ez az özvegyasszonnyal van dolga, és ezért hagyott el téged, még akkor is, hogyha lelkileg is mindenféleképpen nagyon-nagyon hozzád kötődik, mert, na és akkor, hogy miért van itt ez a nagy kötelék, és itt nagyon sokszor van az, hogy mert az a másik
az manipulálja, meg az orránál fogva vezeti, nem. Egész egyszerűen nekik egymással van dolguk. És ameddig ők az egymással szembeni karmájukat le nem tudják, addig nincs szabadulás, addig ők nem szabadulhatnak. És ezt fordíthatjuk le emberi nyelven így is, hogy ő neki addig kell viselni a rugásokat, ameddig ő rúgja, mert ez a karmájuk, addig kell viselni a becsapást, ameddig a másik be akarja csapni, mert ez a karmájuk. És ez nincs ember, aki ezt előbb ki tudná ebből szabadulni, mint ahogy azt a föntiek megengedik. Tehát amikor úgy van a karma mérő, mutatója, hogy akkor ők megérték, vagy megcsinálták, megfejlődték, és ez nem azt jelenti, hogy 25 darabot kell rugást eltörni, hanem hogy így belül az önmunkával megfejlődik-e azt, hogy ami a dolguk itt. Ez a lényeg. Tehát a karma az ilyen módon tud kiürülni, hogyha mi belül megértjük, hogy ott abban mi a helyzet, ugyanúgy, mint ahogy az előbb itt ezt elmondtam, azt a hosszút, hogy miért, hogyan születünk. És ezeket a videókat is ezért csinálom, tehát nem szimplán a jóslás a lényeg, hanem hogy értsük, hogy mi történik velünk, mert anélkül nem tudjuk megváltoztatni se az exes kapcsolatot, se semmit az életünkben, hogyha ezt nem tudjuk. És ez a lényege az egésznek, és én ezért csinálom a videókat is, meg hát sok minden mást is. Úgyhogy őnála ez mutatkozik, hogy ő megint úgy döntött, hogy akkor hát biztos itt van neki dolga, és valószínűleg igen, mert még nem rendezték le, még nem fejlődték meg azt, amit meg kell fejlődni. Például neki esetleg az a feladata, hogy megtanuljon elengedni, meg esetleg ő neki is, hogy megtanulja azt, hogy mondjuk ne akarja szolgálni, mert például egy Szaturnusz belső bolygó kapcsolódás egy színosztriában az mutatja, hogy az egyiknek tartozása van a másik felé, és akkor annak addig ott kell lenni, ameddig a tartozás ki nem egyenlíti. És ezt érezzük valahol. Hát a tudatalattinkban, vagy a nagybetűs intelligenciánkban ő tartja ezt számon, úgyhogy ezért nem tudja ő ebből kiszabadulni, és ezt emberi nyelven mindenféle szitokkal illethetjük, akkor sem fog tudni lépni, mert nincs megengedve számára. Megnézzük akkor, hogy hogyan folytatódik a kettőtől kapcsolata, mit lehet megtudni az ex és a néző kapcsolatáról a következő 1-2 hetes időszakban, mit lehet tudni erről a kapcsolatról a következő 1-2 hétben, hogyan alakul, mit lehet tudni. Úgy tűnik marad minden a mostani állapotában, vagy legalábbis nem nagyon lesz itt változás. Ami a nehézséget fogja jelenteni, az akár a kommunikációban mutatkozik, hogy félreértelmezhető kommunikáció lehetséges, ami olyan hirtelen történik valami, és olyan választ adsz te rá, vagy ő rá, hogy ez úgy félre megy, úgy nem lesz, nem azt érti meg a másik, vagy a környezete belőle, amit ő szándékozott, és akkor emiatt lehetnek ilyen problémák, kommunikációs problémák közöttetek. Megnézzük ezt a váratlan örömöt. Akár az is lehet, hogy gondolkodik, hogy találkozzatok, gondolkodik azon, hogy hogyan tudnátok találkozni, de, mint mondtam, lehetnek itt azért kommunikációs problémák is, ami miatt akár meg is hiúsulhat. Úgyhogy megnézzük az ellenséget, hogy miért van ez itt.
Lehetnek otthon viták, veszekedések, ahol ő most él, abban a családban, abban a kapcsolatban, akár olyan szintű viták is, hogy már itten a vállást dobálják egymásnak, úgyhogy itt hát a kettőtök kapcsolatára ez úgy lehet hatással, mint ahogy mondtam, hogy egy ilyen félre csúszott kommunikációnak a következtében esetleg ő jönne, vagy pont azért lesznek a viták, mert hogy ő találkozni szeretne veled, vagy beszélni szeretne veled, és akkor ez kiderül előbb, tehát hogy valakinél egyik lesz előbb, és a másik később. Tehát ilyenre lehet készülni a következő időszakban. Szerencsére most már, amikor a videó kirakom, és amikor készül, most éjszaka már egyenesbe fordul a Merkur, és akkor ezek a félrement kommunikációk most már majd rendezhetők, az elakadt ügyek tovább tudnak folyni, például egy ilyen exes kapcsolatban is, ha eddig félreértéseken alapult ez a jelenlegi helyzetetek, akkor most majd egyre inkább lehetőség adódik, hogy ezt így le lehessen tisztázni, főleg, hogyha a családdal, a közös múlttal kapcsolatos félreértések voltak az elmúlt egy hónapban, másfél hónapban, akkor bizony itt most lehetőség nyílik majd arra, hogy ezt rendezni. Viszont azt gondolom, hogy ezt itt érdemes akkor, ha már ennyi energia belement, akkor érdemes ezt jó alaposan megfontolni, és nem csak úgy beleugrani, hogy jaj, de jó, hogy beszélünk újra, hanem akkor mindazt, ami közben átment a fejeteken, átgondoltatok, azt beletenni ebbe az egészbe. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek ezt a videót. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a személyes találkozó augusztusban. Most a munkanap átrendezés miatt augusztus 15-én lesz. A leírásban és az első kommentben ott lesz a regisztrációra lehetőség, mindenkit szeretettel várok. És amíg nem találkozunk, itt vagy máshol, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!